Szép jó estét kívánok mindenkinek, nagy-nagy szeretettel köszöntöm a kedves nézőket az évad utolsó kultúrcsepjében. Hölgyeim és uraim, ahogyan már a múlt heti műsor végén is jeleztem, ez alkalommal két kifejezetten kicsiknek szóló nyári eseményről, rendezvényről számolunk be. Egész konkrétan ellátogattunk például a Kallós Zoltán Alapítvány évi alkotótáborába, amelyet idén június 26-a és július 3-a közt szerveztek meg. De ezen kívül szó lesz még ma este egy vadonatúj eseményről is, a Gézen Gúzok Gyerekfesztiválról, amelynek első kiadását idén tartották Maros megyében, egész konkrétan Nyárád Szent Lászlón. A mai műsorban tehát ez a két eseményé a főszerep, és nem is szaporítom a szót, mert hogy ott voltunk ugye a már említett Kallós Zoltán Alapítvány alkotótáborában, nagyon jól éreztük magunkat, és a következő összefoglalóban önöknek is megmutatjuk azt, hogy milyen is volt pontosan. A Kallós Zoltán Alapítvány szorványtáborának múltja tulajdonképpen a Válaszúti Szorvány Kollégium létrejöttével köthető össze. A tábor első kiadását az ezredforduló környékén szervezték meg, azóta pedig egyértelműen bebizonyosodott a kezdeményezés szükségszerűsége. Az intézményünkbe, az alsó oktatásba, alsó tagozatos oktatásba Kolozs megye szorvány településeiről hozzuk be a gyerekeket, hogy anyanyelvük tudjanak tanulni, tehát intézményünk vezeti be őket a magyar oktatási rendszerbe. És mivel azt tapasztaltuk, hogy ezek a gyerekek nagyon sok hiányossággal kezdik a tanulást, az iskolát vagy óvodát, ezért arra gondoltunk, hogy egy ilyen tábor, egy egyhetes tábor is segít nekik abban, hogy picit a magyar kultúrával megismerkedjenek, népzenével, népdallal, népi játékkal, kézműves foglalkozásokkal, mert évközben egyetlen egy iskolába sem tudnak ilyen tevékenységeket szervezni, vagy nagyon kevés az olyan iskola, ahol ilyen tevékenységeket szerveznek. Hát az idei szorványtáborunkban 120 gyermek van, nagyon sok helyről, előkészítő osztálytól egészen negyedik osztályt végzett tanulóig vannak itt nálunk egy hétig. Van olyan gyerek, aki már második, harmadik alkalommal is itt táborozik. Miért tartjuk fontosnak? Elsősorban azért, mert szükségünk van nem csak nekünk felnőtteknek, hanem gyerekeknek is, és főleg a gyerekeknek arra, hogy anyanyelvükben megerősítsük őket, és ez csak neveléssel és oktatással lehet, és csak akkor lehet, hogyha ez szervezett formában történik. Kísérőkkel jönnek a csoportok, pedagógusok kísérik őket, tehát azt, amit ők is itt tanulnak, ugyanúgy a gyerekeknek tovább tudják adni, ami szerintünk szintén nagyon fontos dolog. A tanulási lehetőség pedig egyértelműen adott a Válaszúti alkotótáborban, hiszen számtalan programpont és szakszerű képzés várja az odaérkezőket, mondják a szervezők. Ez egy többrétegű, hogy így mondjam, tábor, mert nem csak kézműves foglalkozást fed, az is van benne, rajz is, és azon kívül népdaloktatás, néptánc és népi gyermekjátékok, tehát egy nagyon komplex oktatásban van részük, és természetesen játékban is. Hát az úgy történik, hogy egy mese vonalára szöttük az egész tábori hetet. A mese egy elvarázsolt királyfiról szól, aki vissza tud változni azzá, ami volt, abban az esetben, ha 120 gyerek és hozzátartozó kísérők meg oktató tanárok teljesítenek minden nap valamilyen kívánságát neki. És akkor ezek a kívánságok mi? Mik? Ma például az volt, hogy kitűzőket készítsenek maguknak, táncoljanak, énekeljenek, vidámak legyenek, barátkozzanak, jó kedvük legyen, és délután mindenki készítsen neki 4 rétet. Aranyrétet, ezüstrétet, rézrétet és gyémántrétet. És azt délután elkészítjük. És a délelőtt pedig mind kézműves technikákkal készítettük el a 4 különböző kitűzőt. Tehát itt volt fa, festés, volt bőrkészítés, bőrrel való munka, volt nemez és volt filc. Egész más, mint egy iskolai tevékenység. Mégis dolgozik. Észre se veszi, és egész nap dolgozik. Mert ő azt hiszi, hogy hát mit csinálunk itt a táborban? Itt csak szorakozunk, rajzolunk, kézimunkázunk, varrunk, szövünk valamit. Csak azt nem veszi észre, hogy ez nagyon nagy munka. És hogy mennyit tanul. Úgy megy innen haza, hogy legalább 12 népdalt tud. Úgy megy innen haza, hogy a legegyszerűbb tánclépéseket elsajátítja.
úgy megy innen haza, hogy tud már csapatban is gondolkozni, hogy na most ez a csapat ezt kell készítse, vagy azt kell készítse, hogy, mert ugye teljesíteni kell nekik valamilyen kívánságát a sárkánynak. És mindig úgy jön vissza, például a tegnap is egy gyerek sírt, a testvére itt marad, és ő nem maradhat. A tábor program kínálata tehát tagadhatatlanul kedvelt a gyerekek körében. Sokan maradni szeretnének, és még többen visszatérnének egy másik alkalommal is. Ráadásul ezt nem csak a szervezők, hanem ők maguk is bizton kijelentik. Én eddig nagyon jól éreztem magam, mert jók voltak a programok is, érdekes dolgokat készítettünk, köztük ezt a kitűzőt is. Hát nekem úgy érzem, hogy elég jól sikerült, ennek örülök. Tanultunk népdalokat, rengeteget, már is rengeteget, és táncoltunk és énekeltünk is, és meg is ismerkedtünk. Nekem nagyon tetszettek a népdalok, amiket tanultunk. Tetszettek, hogy nem válaszúti népdalok mondjuk, hanem moldvaiak és mezőségiek, azok nagyon tetszettek. A népdalok dallama nagyon tetszett, a táncokat, azok nagyon érdekesek voltak, ritmusosak. Nagyon tetszett, hogy olyan hangszereken játszottak, amiken más zenékben nem nagyon szoktak, inkább csak népdalokban. Nekem nagyon tetszett, ahogy szólt a koboz, és a furja is nagyon érdekes volt. Melyik volt mondjuk a kedvenc program részed eddig? Tehát hogyha kellene választani a sok közül? Hát mondjuk az, hogy készítettük ezt a kitűzőt. Azért, mert elég érdekes volt, hogy kellett gondolkozni, hogy akkor hogy nézzen ki ez a bizonyos kitűző, és úgy volt, hogy ez egy virág kell legyen, és egy nagyobb részből és egy kisebb részből álljon. És hogy kellett gondolkozni mind a kettő, hogy hogy nézzen ki, és majd szint is lehetett választani. Szóval ez nekem nagyon tetszett így. Most vagyok itt a másodszorja, és azért jöttem még egyszer ide, mert a múltkor nagyon tetszett nekem a tábor. Nagyon ügyesen énekelünk, megtanulunk újabbakat, és még újabbakat, és még így tovább újabbakat. Sokszor szoktunk táncolni, énekelni, sok kézi munkát. Mi például ezt a kitúsod, de később még többet fogunk csinálni. Reggel, amikor felkelünk, lejövünk a konyhába, reggelizünk, utána felmegyünk a konferenciateremhez, és ott elpróbáljuk a táncokat, az énekeket, utána megpihenünk, és rajzolunk, festünk a poharakra, kitűzöket csinálunk, és ennyi. Ahogyan tehát az elhangzottak is igazolják, a különböző tábori foglalkozások nagy népszerűségnek örvendnek. A kézműves tevékenységekhez hasonlóan például a néptánc, illetve a népdal tanulás is nagy kedvencnek számít. A táncos részt nagyon szeretik. Mozogni lehet, ritmus van, zene van, játszunk, együtt vagyunk. A tábori foglalkozás két részből áll, az egyik része népi gyermekjátékokat foglal magába, a másik részében pedig táncolunk. És mivel a gyerekeknek nagy része még soha nem táncolt, ezért moldvai táncokat választunk. Ez az, ami egyszerűbb, bulisabb, és minden lépést mondunk, ritmizálva, akár mondokákra építve, és egy idő után bele rázódnak. És tulajdonképpen úgy szoktuk, hogy amit napközben tanulunk, azt táncoljuk el este is. Szerintem a gyerekek mindig fogékonyak lesznek arra, ami valamiért új. Ha népdalokról van is szó, még az is. Most a kérdés az, hogy hogyan lehet őket megfogni. Igyekszem olyan dalokat választani első, második, harmadik választásra, ami játékos, aminek a dallama is könnyebb, ami szórakoztató a szövege által, és akkor úgy rácuppannak, hogy de jó, és milyen humoros, vicces, akkor az úgy tetszik nekik. És akkor utána már lehet valamivel összetettebb, komplikáltabb dallamokkal foglalkozni, amit persze nem gyúrok le egyből a torkukon, hanem most láttam például, hogy már fáradnak, végül is alig ért véget az iskola, már itt vannak a táborban, és itt is tanulni kell. És azt majd foglalkozunk vele, most pihen, nyugszik, azt majd elővesszük. Különben az a tapasztalatom, hogy van olyan gyerek, aki végig hallgatja a tábort, és a szülei mondják el utólag, hogy visszajött, hazajött, nagyon jól érezte magát, minden,
Tipikusan két hónap, három hónap múlva egyszer csak elkezdte énekelni azt, amit itt hallott, amit tanult. A gyerekek soha nem játszottak ok nélkül. Elsősorban a felnőtteket utánozták, másodszorban szórakoztatták magukat. A népi gyermekjátékokat ma aként használjuk fel, hogy megtanuljuk, hogy a játékban szabályok vannak ugyanúgy, mint az életben. És csak úgy lehet harmónia, hogyha ezeket a szabályokat betartjuk. És ez fejleszt személyiség téren. De a népi gyermekjátékok nagyon sok téren fejlesztenek. A mozgástér koordinációt, a testsémát, mozgást, ritmust fejlesztik. Ezért próbálunk minden évben újítani, hogy kapjanak többet. No de persze nem csak az oktatók gondolják úgy, hogy a tábori foglalkozások által fejlődhetnek a gyerekek különböző készségei és képességei. Hasonló véleményen vannak az őket kísérő pedagógusok is, akik mindezen túl persze azt is hangsúlyozzák, hogy a magyar identitás tudat szempontjából is hatalmas jelentőséggel bír ez a néhány napos tábor. Lévén ugye, hogy mindenek előtt szorványban élő gyerekekről van szó. Hunyad megyéből érkeztem 12 elemi osztályos diáttal, első osztálytól negyedik osztályig, Vajdahunyadról 5 diák és 7 diák Déváról, a Téglás Gábor Elméleti Liceumból érkeztünk. Igen, először vagyunk ebben a táborban, tulajdonképpen én már évek óta ismerem ugye a válaszúti tevékenységet, és főleg ezeket a szorványtáborokat, és számomra hatalmas nagy öröm, hogy most itt lehetek, mivel úgy érzem, hogy ebben a rohanó világban, amiben élünk, itt a gyerekek egy kis visszatekintőt kapnak az elmúlt régi évekből, ugyanakkor úgy érzem, hogy olyan értékekkel és olyan élményekkel mehetnek haza, amiben ebből csak épülhetnek. Sok olyan gyerek jön el ide, aki magyar ugyan, de nem tud jól magyarul. Inkább románul beszél. Éppen azért, mert szorvány közösségben nőnek fel, van, hogy a családtagok sem beszélnek már magyarul, és itt lehetőségük van erre is, hogy mindenki magyarul szóljon hozzájuk, magyarul beszélgethessenek. És a Kalos Alapítványnak végül is ez az egyik célkitűzése, úgymond a lélekmentés, hogy magyar gyermekeket akkor így segíteni. És akkor ők is itt találkozhatnak egymással. Hát a szorványban azt tapasztalják meg, hogy mi kevesen vagyunk ahhoz képest, hogy milyen sokkal többen vannak a románok vagy a roma közösség. És itt kiderül, hogy dehogy vagyunk kevesen. Hát tulajdonképpen mi sokan vagyunk, csak szétszórtan. Ilyen volt tehát a Kallós Zoltán Alapítvány idei 7 és 11 év közti gyerekeknek szóló alkotó tábora, és akkor haladjunk tovább, hiszen ahogy a műsor elején is említettem már, egy vadonatúj rendezvényt is szeretnék bemutatni a Kultúrcsepp nézőinek. A Gézen Gúzok Gyerekfesztiválról van szó, amelyet idén ugye először a Maros megyei Nyárádszent Lászlón szerveztek meg. No de hogy mitől is volt igazán különleges és egyértelműen hiánypótló ez az esemény, azt a következő összefoglalóból tudhatják meg. A Gézen Gúzok Gyerekfesztivál ötlete az egy pár családapától, tehát igazából egy baráti társaságtól indult. Már jó pár éve beszéltük, hogy jó lenne majd egy ilyesmit csinálni. Az idén pedig sor is került rá, mégpedig azért, mert a tavaly a Székkölykökön, ami ugye szintén Erdélyben háromszéken szervezték meg több évig, ők a tavaly bejelentették, hogy nem fognak többet székkölyköket szervezni, és akkor ez adta igazából nekünk a kezdő lendületet, hogy mi lenne, hogyha megszerveznénk mi. És hát jó sok munkával megvalósult. A gyerekek elsősorban jól kell érezzék magukat a fesztiválon. Arra törekedtünk, hogy mindenféle beállítottságú gyerek megtalálja a magának való programot, a magának való foglalkozásokat. A kézműves tevékenységek szerencsére elég sok oldalúra sikerültek. Van szobrászművészünk, bútorfestőnk, bőrözőnk, dolgoznak spárgából, a szülőknek tanítanak kötni, kötőtűt készítenek fából apukák. Van óriás buborékfújás, dobtanulás az ismert Hánalaci bácsival,
Mindemellett rengeteg fa játékkal vártuk a gyerekeket. Az egésznek az alap ötlete az volt, hogy népi hagyományos fa játékokat próbáljunk meg beszerezni. Volt, amit kölcsön kaptunk. Nagyon sokat segített a Haszman Pál Múzeum Csernátonból. Elég sok játékot kaptunk tőlük. Illetve sikerült egy olyan támogatót szerezni, egy bútorgyárat, aki önköltségi áron, tehát a munkáért nem vettek el pénzt, legyártották az új játékokat, úgyhogy van bőven népi hagyományos fajáték. Az alapkoncepció az, hogy minden játék után, amit egy gyerek teljesített, kap egy petákot, ami egy kis fa korong jelen esetben, az a devizája a Gézengúzók Gyerekfesztiválnak. Azt lehet gyűjteni, tehát hogyha teljesített egy játékot, kap egy petákot, és a kézműveseknél petákkal kell fizetni. Megvan, hogy milyen tevékenységre, illetve kézműves foglalkozásra mennyit kell befizetni. Ezt azért találtuk jónak ezt az ötletet, hogy így csináljuk, hogy elkerüljük azt, hogy zsúfoltság legyen a kézműveseknél, hiszen nyilván, hogy az a legérdekesebb, legizgalmasabb része az egésznek. Így próbáltuk meg egy kicsit ellensúlyozni, hogy ne tömegek legyenek, hanem oszlódjon meg a gyerek tömeg. Kialakítottunk olyan foglalkozásokat, ahol ami egy picit ilyen kaptam valamit a játékért, egy petákot, amit majd el tudok vásárolni, be tudok váltani a kézvesnél is, és létrehoztunk egy olyan kuckót is, ahol azok a gyerekek, akik nem szeretik az e-fajta versenyszellemet, hajtást, teljesíteni akarást, ők ott szabad játékon próbálhatják ki magukat. Ahogyan tehát a szervezők is hangsúlyozták, a Gézengúzók Gyerekfesztivál első kiadásán igencsak sokszínű és izgalmas programkínálatból választhattak a kicsi, illetve a nagyobbacska gyerekek is. A különböző kézműves foglalkozások, vetélkedők és játékok mellett pedig az ismert meghívottakból, illetve a hangulatos produkciókból sem volt hiány. Pénteken a fő attrakciója előadások vagy koncertek szempontjából az a Morzsa Bekecs volt, a Bekecs Néptánc Együttesnek a legkisebb csoportja. Ők léptek fel 3 táncrenddel. Szombat este Porazoli és a Stonehill Együttes lépett fel, ami meglehetősen nagy sikert aratott a gyereknézők körében, illetve nem csak a gyerekek tudtak erre bulizni, hanem anyukát, apukát bevonva mindenki jól érezhette magát, hiszen általában garantált a sikerük, ahol ők megjelennek. Volt kutyakiállításunk, a magyar kutyafajtákat mutatták be nekünk. Összesen ugye 9 magyar kutyafajta van, ami hivatalosan is világszinten el van ismerve. Ezek közül mindegyik fajtából láthattak itt a gyerekek. Ez is nagy sikert aratott, hiszen általában úgy mondják, hogy kutya és kisgyerek, hogyha egy párosítás, az akkor már nem mondhat csődöt ez a program. Úgyhogy ennek is nagy sikere volt. A rendezvény első kiadásának egyébként a Nyárát Szent Lászlón található Pásztor Tűz Panzió adott otthont. A tágas tér adta lehetőségeket, pedig jól kihasználták a szervezők. Mindenki sarokban külön programpont, illetve külön tevékenység sorozat várta az érdeklődőket. Jó példa erre akár a Caritas, akár a Lurkó Kuckó, vagy éppen a Védem Egyesület által szervezett eseménysor is. Elsősorban biztosítunk egy olyan teret az anyukáknak, ahol a babáikkal nyugodtan együtt lehetnek, tehát szophatnak, meg pelenkázó sarkunk van, így látjátok, itt hátul van egy kis játéktér, ahol ameddig az anyuka a tematikus előadásokat hallgatja, ami a másik programpontunk, nyugodtan a gyermek el van és játszik. Különböző gyerekeknek és felnőtteknek is szóló előadásaink vannak, úgy, mint tegnap volt az első segélyes előadásunk, akkor volt Szalóréka előadásában a nyelvoktatásról gyerekkorban, akkor most fejeződött be Zágoni Balázsnak az író-olvasó találkozó, allergiás előadás, és rendőrnő oktatta a gyermekeinket, hogy kell helyesen közlekedni, és ilyenek. Tehát nagyjából a Védemnek a profiljához illeszkedő programok sok-sok egyben 3 napig folyamatosan. Fontos hangsúlyozni tehát, hogy a programok tekintetében a Gézengúzók szervezőcsapata nem csak a gyerekekre, hanem a szülőkre is odafigyelt. Mindezt pedig kellőképpen értékelték is a résztvevő felnőttek. Azt gondolom, hogy ez egy jó közösségformáló
tevékenység, és itt külön szeretnék gratulálni a szervező csapatnak, mert úgy gondolom, hogy nagyon sok ilyen rendezvényt kéne létrehozni, és arra biztatnám az embereket, hogy ezt támogassák, jöjjenek ki, nézzék meg ezeket a programokat, és nagyon jó találkozási lehetőség barátokkal, meg új emberekkel. Úgy látom, nagyon színvonalas ez a fesztivál, hogyha azt veszük alapul, hogy első alkalommal szervezik, akkor aztán különösen, de önmagában is, hát az ember csak kapkodja a fejét, hogy ez is érdekli, amaz is érdekli, de szerintem a gyermekek is így vannak ezzel, hogy mindent kipróbálnának. Szerencsére 3 napig tart, és akkor nagyjából ők ki is próbálhatnak mindent, de ugyanilyen színvonalasak a szülőknek szánt beszélgetések, előadások is, tehát úgy érzem, hogy meg vannak célozva a különböző korosztályok, nem csak a legkisebbek, hanem a nagyobb óvodások is és a kisiskolások is. A terepet se tudnám jobbnak elképzelni, hiszen bekerített, biztonságos, bátran el lehet engedni a gyerekeket magukra is, nem kell felügyelni őket folyamatosan, tehát a helyszín is, az időjárás is minden kedvező. Nagyon színvonalas program kínálkozik, és a gyerekeim nagyon szeretik. Ma vagyunk itt először, és első nap is először is, és most nemrég jöttünk ki az író találkozó, tehát író közönség találkozóról, Zágoni Balázzsal, és nagyon érdekes beszélgetés volt, többek között megtudtuk azt, hogy mit olvasunk a gyerekeknek, hogyan olvassunk, nem mindegy, hogy például az ifjúsági regényeket hogyan kezdjük el, tehát hogy veszük rá a gyerekeket, hogy olvassanak, és a gyerekek nagyon jól érzik magukat, a szülők is egyaránt, tehát nincs amiért ne szervezzenek egy ilyen fesztivált. Sátorral jöttünk a teljes család, a szülők a 4 gyermekkel, és hozzánk csatlakoztak a kolozsvári unokatestvérek is, tehát ez ilyen családi nyári programnak is igen alkalmas. Külön öröm az, hogy sátorozni tudunk, hiszen ezt ma már nem mindenhol lehet megtenni, mi így nőttünk fel, hogy sátorral jártunk, de manapság ez egyre inkább divatja múlt, és nem is annyira biztonságos, de itt a körülmények ehhez megfelelőek. Külön értékelem azt a fesztiválban, hogy azon kívül nyilván gyermekbarát, de hogy a szülők zsebének is a barátja, tehát itt 2 lejt kellett gyermekenként befizetni, ami tényleg egy szimbolikus összeg. Részvételi díj nem mondhatjuk, hogy nincsen, tehát éppen emiatt biztonságossá, jóvá tehető színvonalássá, de itt a nagycsaládokat is azért igyekeznek előnyben részesíteni, vagy arra gondolni, hogy több gyermekkel azért egy ilyen fesztivál nem olcsó mulatság, és ez nagyon tetszik, hogy szerintem itt Erdélyben első alkalom, hogy a nagycsaládosokra egy gondolnak, hogy ez egy kedvezményes alkalom a számukra. A Gézengúzok tehát ilyen tekintetben is szülőbarát rendezvénynek számít, és ha már itt tartunk, akkor kíváncsiak voltunk arra is, hogy a család apróbacska tagjai hogyan érzik magukat az első gyerekfesztiválon, illetve hogy milyen játékokat próbáltak már ki. Eddig a mézes kalács készítés és az evés, és a petákat gyűjteni, és benne az ügyességi játékok. Hát még ki szeretném próbálni a gólyalábakat, és hát annyit. Hát próbáltam kötni, és próbáltam még ilyen petákokat gyűjteni. Butat festeni, mézes kalácsot, bubit fújni, és lehet menni a napelemes autóval, és dobolni. Kötni és petákat gyűjteni. Úgy kell kötni, hogy itt van 2 ilyen pálcika, és ezzel úgy kell kötni egy labdát. Ilyen gyapjúból labda. Voltam olyan golyóson, be kell dobni golyót, és 160-at kell, és akkor kigyűjtettem. Egyszer pont 160-at csináltam. Kellett menni a gólyalábakkal, akkor le kellett ütni a kalapáccsal a diókat, készítettünk mézes kalácsot, és mentünk a napelemes autóval. Izgalmakból, különleges játékokból és vidám hangulatból tehát abszolút nem volt hiány a Gézengúzok fesztivál első kiadásán. Ráadásul már most mindenki a folytatásra készül. Nem is csoda egyébként, hiszen ez a hiánypótló rendezvény nem csak a gyerekeknek, hanem legtöbb esetben a felnőtt résztvevőknek is maradandó élményeket nyújt.
igencsak szép kezdeményezésnek tartom, hogy itthon Erdélyben ilyen összefogás legyen a gyermekekkel kapcsolatban, és hogy most itt láttam ezt a rengeteg gyermeket, teljesen megható, mert azt jelenti, hogy nincs még lesz semmi sem. Fantasztikus hangulat, csak körbe kell nézni. Ennyi mosolygós gyermekarcot, elégedett gyermeket látni, ritkasság. Nagyon tetszik az egész. Nagyon-nagyon jó hangulata tud lenni egy ilyen fesztiválnak, főleg akkor, hogyha azok a családok, akik amúgy is a hétköznapi életben munka vagy óvoda, iskola terén egymáshoz valamilyen szinten kapcsolódnak, akkor nekik ez a háromnapos együtt töltött, együtt sátrazós, együtt házikózós, együtt ebédelünk, reggelizünk, este sörözünk, borozunk dolog, plusz, hogy a gyerekeink egész nap együtt vannak, ez egy nagyon-nagyon feltöltő és összerázó dolog tud lenni. Plusz, hogy olyan kapcsolatok alakulnak ki egy ilyen táborba, olyan emberek ismerik meg egymást, akik addig amúgy soha nem találkoztak, de egy háromnapos gyerekeken keresztül történő összerázóba nagyon jó kapcsolatok alakulnak ki, amik hosszú távon a Maros megyei, meg nem csak, hanem az erdélyi embereknek hasznára válhat. Ma este tehát, ahogyan ugye már többször is hangsúlyoztuk, két kifejezetten gyerekeknek szóló nyári rendezvényről számoltunk be önöknek. Ott voltunk ugye a Kallós Zoltán Alapítvány idei alkotótáborában, és részt vettünk az első ízben megszervezett Gézengúzok gyerekfesztiválon is. Nos, reméljük, hogy tetszettek ezek az összefoglalók, illetve abban is bízunk, hogy sikerült kedvet csinálnunk mondjuk a jövő évi eseményekhez. És akkor ezzel a műsor végéhez is érkeztünk, hölgyeim és uraim, és nem csak a műsoréhoz tulajdonképpen, hanem a szezon végére is értünk, mert hogy ez volt az évad utolsó kultúrcseppje. Legközelebb csak szeptember első hétvégéjén jelentkezünk friss műsorral, addig is nézzék meg a kultúrcsepp idei évadjának legjobb ismétléseit. Pihenjenek sokat, élvezzék a nyarat, és akkor találkozunk szeptemberben. A viszontlátásra!